Ki azt rombolja szét mindig, mit szeret és fél. Szép a hit, hogy egyszer minden jobb lesz majd, ez ad szenvednünk erőt. Én csak jól lakni. Téli álmukból ébrednek a vámpírok június 15-től 19-ig a Magyar Színházban. A reggeli járat vendégei Réti Zsazsa, alias Szara Egyházigér, a koreográf és Simon Edith producer. Jó reggelt kívánok mindnyájuknak. Én most egy számokban néztem, 200 000 néző, 250 előadás, döbbenetes. Az elején, amikor elindult ez 9 éve, akkor már sejthető volt a siker? Én mindig sejtettem a sikert, úgyhogy én 97-ben láttam Bécsben, és azóta egyfolytában azon gondolkodtam, hogy mikor mutathatjuk be Magyarországon, és ez 2007-ben sikerült, de én tudtam, hogy ez egy egyedülálló, különleges musical, és azt is, hogy milyen formában kell megvalósítani. Én nagyon-nagyon sok darabot csináltam már a 70-es, 80-as és a 90-es években, még magánprodukcióként is, úgyhogy annak a tapasztalatait összegyűjtve egy külföldi stáb meghívásával, alkotótív meghívásával megcsináltuk 2007-ben. Gondolom, rengeteg élmény gyűlt össze ezek alatt az előadások alatt. Mi az, ami a legemlékezetesebb vámpírként? A legfrissebbet mesélni. Az volt a legborzasztóbb a jubileumi koncerten, amikor megtöbbszöröztük magunkat, tehát a szereposztás, tehát a szerepváltóink is ott voltak, ugye mindannyiunknak. Tehát 3 Krolok, 3 Szara volt a színpadon. Akkor szegény Zsazsát én egy bizonyos harapásnál úgy lefejeltem, hogy az a csoda, hogy nem törött ki a foga. Hát ilyen apróságokból biztos, hogy nagyon sok van. Léptek már rá, hál' Istennek csak próbálnak köpenyemre, erre a lebernyekben, mivel meg kellett tanulni járni. Az igaz, hogy ez 60 kilós? Tehát, hogy ez a jelmez, vagy van olyan része, vagy hogy nagyon túlzás, nehéz? Nem, de tényleg egy nagyon vaskos anyag, kirakva Swarovski kristályokkal, ugye, ez azért ad neki egy bizonyos súlyt, de nem is az a nehéz benne, hanem ugye ez egy földnél tovább érő dolog, és például tolatni nagyon nehéz benne, vagy oldalra. De hogy nagyon precízen megtervezett, ugye Kentaura, minden igaz, még az alsó részét is korhűen és nagyon sziszifuszni alaposan alkotta meg, és hát ezt gondolom a többi szereplő ruhájára is igaz. Ugye Szara ruhája is rendkívül látványos. A báli képben a ruhámat az valami elképesztően gyönyörű. Mai napig nem tudom megszokni, és mindig elájulok a gyönyörűségtől, amikor felveszem, mert tényleg egy olyan csodálatos ruha, és olyan hatása van. Tele van Swarovski kristályokkal, hát piros, gyönyörű. Nem csak mi, hanem a nemrég elhunyt seregi László nagymester is mondta, hogy amihez a kentaur hozzányúl, az arannyá válik. Hát ő tényleg nem sajnálja beletenni szívét, lelkét. Ugye a harapásról beszélt Egyházi Géza, és nekem így eszembe jutott, hogy ezeket egyébként így begyakorolták, hogy harap egy vámpír például. Kemény 3 hónapos próba volt, tehát ők őstagok, a Géza őstag, és ez honnan tudjuk, hogy harap egy vámpír leírásokból? Hát azt pontosan tudta a rendező, tehát a Roman Polanski és csapata, akik itt voltak, itt volt egy West Endi, egy Broadwayról, egy alkotó Hamburgból, Berlinből, tehát ez egy nemzetközi csapat volt, és nagyon alaposan felkészítették percről percre az énekeseket, úgyhogy ők ezt pontosan tudták. De a Gézának mondtad nekem most itt adás előtt, hogy a Baranya Dáviddal mi történt, ami most nekem új volt. Kell, hogy nem is a fogaink, illetve a fogban éneklés azért ez egy hosszú folyamatnak a végeredménye, mert azért ez nem így ad-hoc az elsőre sikerült, mint ahogy a harapás sem. Igen, volt egy 67-es film, ami egy ilyen nagyon véletlenszerű forgatás volt, ahogy tudom a történetet, csak Hobartból forgattak egy filmet, ami aztán kultuszfilmé változott, és ugye 97-ben a bécsi bemutató óta ezt már nagyon sok helyen játszották Európában, most nem sorolom fel a városokat, de a tengeren túl is, aztán most megint nagy sikerrel játsszák Európában, és egy bizonyos előre megírt sikerrecept alapján tanítottak minket, mondom, illetve az Edith mondja, 3 hónapon keresztül, ami azért egy kicsit rendhagyó. Valószínűleg ez a sikerrecept meg abból adódhat, hogy mindent nagyon tudatosan megtervezve. Például ugye
smink, ami nagy szerepet Igen. kap az előadásban. Igen. De most már akkor nem merek úgy kérdezni, hogy 2 óra tényleg az igaz, hogy nagyjából annyi idő alatt készül el Krolog-Lófia sminkje, vagy azért ennyi nem kell? Az elején sokkal több időt vett igénybe, soha nem volt 2 óra, de azért 1 órát foglalkoztak velem. Ugye ehhez hozzátartozik, hogy körmöket ragasztanak, körmöket festenek, nekem még a kezemet is sminkelik, illetve sokunknak. Már nem ennyi idő, közel sem, hiszen azért a 260-70, hol tartunk? 51. most. 51. Jó, ja, hogy igen, az egész nyári szériát igen. belevettem. Szóval mindenki megszerezte most már a rutinját. A női főszereplőnek mit kellett megtanulnia ebben a darabban, vagy mi volt az a plusz, amit ehhez így hozzá kellett rakni? Ugye sokáig nem vámpír, amíg nem harapják meg. Igen. Csak a második felvonásban lesz vámpír. Hát mindent meg kellett tanulni. Tehát én már a bemutató előtt 2 hónappal már elkezdtem készülni, a dalokat tanulni Póka Balázssal, és hát itt minden apró részletre oda kellett figyelni, úgyhogy rengeteg munka van vele a mai napig. Tehát, hogy minden előadás olyan, mintha premier lenne, és minden előadás előtt próbaidőszakaink vannak, és akkor nagyon sokat próbálunk arra, hogy ezt a szintet fent tudjuk tartani. És ha jól tudom, művészeket is vittek el. Igen, ami a legnagyobb érdekessége a darabnak, hogy azon túl, hogy először fordult elő, hogy külföldi kreatív tímet hoztunk Magyarországra, mert mindig mindenki mondja, hogy először, mi először, de ez tényleg revelációszámba ment ez a történet, és különleges előadássá vált, hogy ezt a darabot, a magyar verziót, ami változott a 97-es Bécsihez képest, a magyar előadás után 2010-ben bemutatták Bécsben, Szentpétervárot, Antwerpenben, Belgiumban, és most bemutatják Moszkvában, és Szentgallenben, Svájcban. Úgyhogy ez fantasztikus sikertörténet, mi nagyon örülünk ennek, és tulajdonképpen bennünket az hajtott, hogy ezt a műfajnak az értékeit megmutatni, mert a musical műfaja nagyon értékes, ha azt jól csináljuk, hogy azt nagyon jól csináljuk. Erre egy példa, ezt köszönöm szépen. És köszönjük, igen.